vannak jogi entitások, vannak cégek, vállalkozások, vagy bármilyen más jogi entitás, nem cég, ami nem ember, ugye, nem jogi entitás. A jogi entitás, hogyha élő kapcsolatban van, tehát szolgáltatást nyújt egymásnak, tudnak kötni szerződést. Igen, ez így van a jogban, ugye? Tehát, hogyha van egy ilyen élő szerződés, jogi személyek, az állam az nevezhető jogi entitásnak? Ha az állam jogi entitásnak nevezhető, és az államok kötnek egymással szerződéseket, akkor ők ugye kapcsolatban vannak, valamilyen kapcsolatban, élő kapcsolatban. Most, ha megnézzük a jogfolytonosságot, vagy az utódlás, vagy előzményeket, ha ezt nem vizsgáljuk, akkor feltételezésből eleve kijelentjük, hogy ez lehetetlen. Ha viszont elkezdjük megvizsgálni, és elkezdjük kutatni de jure a jogi folyamatokat, élő szerződéseket, akkor ott a kérdés, hogy ha két jogi entitás szerződést köt, akkor ő neki, ha változás van az adataikban, mint hogy engem megtetszett kérdezni, hogy van-e változás az adataimban, akkor módosítani kell. Ugye egy szerződés, van egy élő szerződés, és egy jogi entitásnak változás van az adataiban, akkor ezt a szerződést módosítani kell. Akkor nagyon egyszerű, meg lehet nézni, csak az én fantáziámban van egy Harry Potterre a magyar állam, nagy M-mel, nagy A-val, mint a 2014-es törvények előtt, amit annak idején Magyar Köztársaságnak neveztek, illetve az a neve, mert hogy az Európai Uniós csatlakozási szerződés az a Magyar Köztársasággal köttetett, és nincs szerződés módosítás. Akkor én, mint aki nem tanult jogot, de elkezdem kutatni a jogot, és tanulmányozom, akkor joggal feltételezem, hogy valami nem stimmel, illetve minimum két államnak kell léteznie, mert ha változott vagy utód, akkor ott kellett volna szerződést módosítani. Nem, én csak próbáltam érzékelni, miért gondolom így. Magam eljárhatunk, vagy eljáró bírónak tekinteni magam. Vitben ezt vizsgáltam, csak ügyész is ezt vizsgálni, hogy eljárhatunk el. És adott esetben egy nyilvánítottam, hogy eljárhatunk. Megindokolni, mert meg kell indokolnom, csak meg az így döntő határozatban, hogy miért gondolom én ezt így. Jó. Ismertetem az ügyből származó szűkkörű nyomozati nyilatkozat. És tanulmányozom, hogy joggal feltételezem, hogy valami nem stimmel, illetve minimum két államnak kell léteznie, mert ha változott vagy utód, akkor ott kellett volna szerződést módosítani. Nem, én csak próbáltam érzékelni, miért gondolom így. Magam eljárhatunk, vagy eljáró bírónak tekinteni magam. Vitben ezt vizsgáltam, csak ügyész is ezt vizsgálni, hogy eljárhatunk el. És adott esetben egy nyilvánítottam, hogy eljárhatunk. Megindokolni, mert meg kell indokolnom, csak meg az így döntő határozatban, hogy miért gondolom én ezt így. Jó. Ismertetem az ügyből származó szűkkörű nyomozati nyilatkozatokat. Lehet, hogy utód, akkor ott kellett volna szerződést módosítani. Nem, én csak próbáltam érzékelni, miért gondolom így. Magam eljárhatunk, vagy eljáró bírónak tekinteni magam. Vitben ezt vizsgáltam, csak ügyész is ezt vizsgálni, hogy eljárhatunk el. És adott esetben egy nyilvánítottam, hogy eljárhatunk. Megindokolni, mert meg kell indokolnom, csak meg az így döntő határozatban, hogy miért gondolom én ezt így. Jó. Ismertetem az ügyből származó szűkkörű nyomozati nyilatkozatokat.